Basszus! Bekapcsolva hagytam a fűtést. Semmi pánik, ezért van a Wolf SmartSet távfelügyeleti applikáció. Nézzük meg a működését. A Wolf Link Home vagy Link Pro modullal, internetkapcsolat segítségével távolról is vezérelheted Wolf kondenzációs kazánodat, hőszivattyúdat vagy lakásszellőztető készülékedet. Saját igényedre szabhatod a működést időprogram segítségével, illetve bármikor ellenőrizheted a felhasználóbarát felületről. Egy váratlan hiba esetén szervizesed is távolról ránézhet a rendszerre, következtethet a hibakód alapján a probléma okára, ami akár sokszor lehet egy egyszerű hiba, például lecsökkent a nyomás a rendszeredben, rá kell tölteni vizet, amit akár egy felhasználó is könnyedén elháríthat. Ezáltal költséget spórol. De a távfelügyelet segítségével már a potenciális alkatrésszel érkezhet ki a helyszínre a szerviz, egy külön felmérési kiszállást megspórolva. Fontos, hogy egy felhasználóhoz igazított időprogrammal energiatakarékosabb működést valósíthatunk meg, amivel csökkentjük a rezsit. Ha a Wolf SmartSet távfelügyeleti appot használod, akkor soha nem mondod többé, hogy